Múzeum és az Asztali Beszélgetések sorozat nevében nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket itt a Károlyi Palotában, és barátsággal köszöntjük mindazokat is, akik élő közvetítés által csatlakoznak be a mai beszélgetésre. Nagy szeretettel köszöntöm mai beszélgetőtársunkat, Kornis Péter fotóművészt, fotóriportert, akiről még így állva maradva mondok el néhány információt, mert Péter szerény annyira, hogy ezekben megállítson. Ezért kiemelném, hogy Kornis Péter az a fotóművész, aki az első fotós Kossuth díj birtokosa. Ezen kívül Pulitzer emlékdíjat is kapott, a Balázs Béla díj az természetes. Ezek mind csak említések abból a sok díjból, amiben részesült. A Prima díjat emelném ki, ami 2004-ben került Kornis Péter birtokába, míg 2018-ban a Prima Primissima díjnak is a megtiszteltetését kapta. A Nemzet Művésze, Magyar Örökség díjas, Hazám díjas, és még hosszan sorolhatnánk. A beszélgetés első felében kötötten itt az asztalnál fogunk beszélgetni. A kivetítőn majd Kornis Péter fotói lesznek láthatóak, viszont a beszélgetés második felében lehetőség lesz kérdésre, hozzászólásra, tehát kérem, hogy így készüljenek. Én Galambos Ádám, evangélikus teológus vagyok. A Magyar Nemzeti Galériában került megrendezésre az a nagyszabású életmű kiállításod, melynek a címe Folyamatos emlékezet volt, és nem csak felölelte az eddigi életművedet, és egy átfogó képet mutatott róla, hanem az is kiemelendő, hogy nem tudom, hogy volt-e Magyarországon olyan fotókiállítás, ami önálló egyéni kiállításként 200 fő hiány, 40 ezer látogatót tudhatott magáénak. Ez talán jelzi azt, hogy Kornis Péter régi és mai fotói mennyire aktuálisak és mennyire megmozgatják az embereket. Viszont mielőtt egy kicsit rátérnénk a kiállításra, és annak a különböző témakörein mennénk végig, egy idézettel kezdeném a Lumière testvérek közül August, nem tudom, hogy a fiatalabb vagy az idősebb volt, aki ugye hát a filmnek is az elindítója, az első filmkockáknak is, de rengeteg fotóval kapcsolatos szabadalmaik is voltak. Ő fogalmazott úgy, hogy a fényképezés a tetten ért természet. Az lenne a kérdésem, hogy egyetértesz-e ezzel, hogy a fényképezés valamilyen szinten valaminek olyan fajta megörökítése, ami mint egy tetten érés fogalmazható meg? A tetteniréstől kicsit félek ettől a szótól, a tettenérés. A tettenérésben mindig benne van a pillanat, és azért én nagyon tudom, hogy a fotográfiának egy lényeges része a pillanat, csak attól félek, hogy félreviszi a gondolkodást. A megörökítés az viszont egy kulcsszó. Ma a fotográfiát nagyon sokféleképpen lehet használni, sokféleképpen használják is, és hát a kép ez közhely, ugye, hogy a képek milliárdjai öntenek el minket. Egy dolog azonban mindig benne van. A legkortársabb, kortárs-kortárs fotográfiai törekvések mellett is a fotográfiák döntő többsége mindig valamit megörökít. Tudva, tudatlanul, öntudatlanul, de egy biztos, hogy a fotográfia lényegében annyira benne foglaltatik, hogy ha nem akarjuk, akkor is megtörténik. Megtörténik, mert mindaz, amit a fotográfia, mindaz, amit a fényképezőgép rögzít, abban a pillanatban, hogy megnyomjuk az exponáló gombot, az már a múlt. Valamit megragadtunk, valamit, ami holnap utánra pláne nem lesz, és akkor ez a bizonyos megörökítés szerep egyre fontosabbá válik. És ezt gyakoroljuk a mindennapjainkban, gyakorolják a profik, gyakorolják az amatőrök, hogy valamit megörökítünk. Viszont a megörökítés mindig egy önkényes választás, hiszen előttünk egy táj, amiből kiragadunk egy szeletet, és azzal akarunk jobb esetben egy egész történetet elmesélni, vagy elmondani, megörökíteni, illetve továbbadni. Ez már az első fotóidnál, és hogyha most lépünk egyet, akkor majd látható is az első fotó a kivetítőn, akkor már ott is érződik, hogy nem csak egy
nem csak egy tájat, egy ott sétáló nénit örökítesz meg, hanem mindegy elmeséled annak a széki környezetnek az üzenetvilágát. Hogy látod ezt? Miért fontos az, hogy történet legyen egy-egy fotóból? Nem biztos, hogy történet lesz, de az biztos, hogy a választás a fotográfuson múlik. És amikor az előbbi egy kicsit úgy kapálóztam a pillanat ellen, meg főleg az elkapott pillanat ellen, az azért volt, mert mindig úgy éreztem, és most is úgy gondolom, hogy az nem véletlen, hogy az a pillanat mikor és miről születik meg. Tehát az, hogy a világot hogy látom, az egy gondolkodás kérdése. Az, hogy hogyan fényképezek, az gondolkodás kérdése. Ugyanígy az, hogy mit fényképezek, gondolkodás kérdése. Tehát igazából abban már benne foglaltatik az én egész neveltetésem, a tudásom, a tapasztalataim, a véleményem, hogy eljussak ahhoz az egy pillanathoz, amikor aztán megnyomom a gombot. Tehát ilyen értelemben nagyon is ott van mögötte, még ha az ember nem is tudja ilyen rövid század másodpercek alatt végig gondolni mindezt, de a döntés az már előtte ott van az emberben. Keresztúri Dezső, író, költő, irodalomtörténész fogalmazott úgy, hogy a művészi fényképek azon túl, hogy ábrázolnak, közölni is akarnak valamit, aminek csak alkalma, hordozója, esetleg ugródeszkája az, amit ábrázol. Vagyis ez a közlés, ez lenne nekem a kérdésem, gondolva itt az első sorozatra is, ami ugye a múlt 1967-1978 közötti időszakot ölelte fel a Magyar Nemzeti Galériában megrendezett kiállításodnak, amikor is egy olyan környezetet és egy olyan kultúrát ábrázoltál, amiről már abban a korban sem hitték el, hogy akkor még létezik. Nem hitték el, mert az emberek néha nem hisznek a szemüknek. Ha valamiről nem tudnak, akkor mintha az nem is lenne. Mindössze ennyi történt. 60-as évek második feléről beszélünk, amikor nem tudtunk, magamra is mondhatom, nem tudtunk arról, hogy még ott Erdélyben létezik, méghozzá ilyen elevenen egy gazdag magyar hagyományos kultúra, már pedig létezett. És hát az én szerencsémre Novák Ferenc 67-ben elvitt engem székre. És valóban, amikor ezzel a... Jól látom? Nem. Most kéne, ha szabad, egyet lépni. Így van. Hát kérem szépen, én amikor először ezzel a látvánnyal találkoztam, ez az első utazásom volt, és valóban úgy éreztem, hogy itt valami hatalmas távolságot tettem meg az időben visszafele, mert hiszen ez a látvány már valami nagyon 19. századinak tűnt nekem akkor is. Pesten erről nem nagyon tudtunk. A dolognak a furcsasága az, hogy én ott születtem ettől a falutól 64 kilométerre Kolozsvárt, és erről a kultúráról nem tudtunk. Budapesten aztán végképp nem, hiszen hát akkoriban Erdélyről beszélni az majd, hogy nem ilyen provokáció, nem túlzás a szó, szinte provokációnak számított, hiszen rögtön érintette az erdélyi kérdést, hogy ott még élnek magyarok, nem is kis számban akkoriban, nagy számban. Tehát ez valahogy egy ilyen tabu kérdés volt, és erről úgy igazán itt az értelmiség sem tudott. Kevesen tudtak. Tudtak róla tudósok, néprajzosok, főleg, akik jártak arra. És amikor az első képeimet hazahoztam, többek között ezt is, akkor egy nyilvános pályázatnak, a fotópályázatnak a képei közt szerepelt, ahol a zsűri azt kérdezte, hogy és ez melyik táncegyüttes. Ugye ez az állami népi együttes, hát én kétségbe esettem, tiltakoztam, hogy ez nem egy táncegyüttes. Hát azt is akkor kérdezték, hogy akkor ezek az én kedvemért beöltöztek? Hát nem. Nagyon nehéz volt meggyőzni, és most már egy kicsit azért szabad, ettől elszakadok és előre szaladok, mert valahogy
ugye úgy miért jöttem ide, hogy gondolkodtam egy csomó kérdésen, amit felvetődhet, és gondoltam, hogy egyet azért megosztok önökkel, ugye tudtam, hogy 50 éves munkáról lesz a Nemzeti Galéria kiállításról, és akkor el kell mondjam, hogy ez az én 50 évemet mindig végig kísérte egy kételkedés, hogy ez tényleg igaz, meg ez valóban így volt, és ez így történt. Ez az első képektől kezdve az utolsóig így ment, hiszen az utolsó sorozatom, amiből majd önök is látnak itt képeket, azokról az erdélyi, széki idevalósi asszonyokról szól, az elmúlt 3 évben készült képek, akik itt szolgálnak Pesten, akik itt takarítanak, időseket gondoznak, az utcán néha népművészeti cikkeket is árulnak, és akkor megkérdik tőlem ma is, hogy ezek neked öltöztek be? És akkor nem, az ember ilyenkor nagyon nehezen tud erre mit mondani. Hát majd odaállok és megkérem, hogy népviseletet hordjanak. Ezek az emberek máig így járnak, így élnek, soha nem hordtak még városi ruhát. A kérdés az, hogy miért nem hiszünk a szemünknek? Higgyük el, hogy a kép igaz is. És akkor már itt ugyan egy másik témakörhöz érkezünk, hogy mit hiszünk és mit nem a fotónak manapság. Alapvetően az lenne még a kérdésem, mielőtt erre rátérnénk, hogy mit hiszünk és mit nem a fotónak, hogy az a fajta hagyomány, amivel már a 60-as évek második felében találkoztál, és ennek a rögzítése, erről többször is nyilatkoztat, hogy nem néprajzosként tekintesz mindenre, viszont ezeken a képsorokon, majd hogyha lépünk megint egyet arrébb, akkor látszik továbbra is, az érződik, hogy benne élsz abban a közegben, tehát hogy nem mint ma sok esetben, hogy távolról valahonnan elkészíted a képet, és nem tudnak róla, hogy te megörökítettél egy olyan akár drámai jelenetet, aminek részese voltál, hanem általában a nevüket tudod, és mint nem egy esetben családtagként tekintenek rád a fotóalanyaid. Ezt a személyességet szeretném megkérdezni, hogy ez számodra mindig is feltétele volt a megörökítésnek, hogyha embert ábrázolsz, akkor meglegyen az a fajta kapcsolat, amiben mindegy társalkotókká váltok, vagy ez teljesen véletlenül alakult ki? Ezek nem véletlenül nem alakulhatnak. Ezek mindig a fotográfus egyéniségétől függenek. Mindig azon múlik, hogy a fotográfus mit ad magából, milyen alkat, hogy közeledik, hogy fogadják el, ez egy nagyon lényeges dolog. És a fotográfusnak nyilván van egyfajta olyan igénye, hogy jól érezze magát a munka, könnyen dolgozzon. És ehhez, hogy könnyen dolgozzon egy fotográfus, az el kell fogadják. Ez bevallom, nem esett nehezemre. Nem alkatilag sem, meg valahogy nagyon otthon éreztem magam. Általában Erdélyben, most is otthon érzem magam, úgyhogy amikor én fényképezni kezdtem, akkor nagyon hamar mondtam a barátaimnak, hogy mi egy nyelvet beszélünk. Nem a magyar nyelvről volt szó, hanem arról az emberi közelítésről, amiben én jól éreztem magam. És igyekeztem megteremteni mindig azt a kapcsolatot, amiben akit fényképezek, az is jól érzi magát. Ez nagyon fontos. És hogyha ennek a titka nincs, de azért egy kulcsszava van, és ez a kulcsszó a bizalom. Azt hiszem az egész fotográfiának ez is egy kulcsszava, hogy megbízom abban, aki lefényképez. Ugye az előbb már elmondtam, milyen fontos az a szó, hogy megörökít. Megbízom abban, aki megörökít, hiszen az a kép marad meg rólam. Az a kép, amit majd a gyerekeimnek adok, és a gyerekeim továbbadják az unokáimnak. Akinek én a kezére adom magam, hogy lefényképezzem, az abban én megbízom. És akkor most... Bocsánat, csak egy szót úgy kiragva, most már többször mondtam, ez a megörökít. Csak úgy érdekességként elmondom, hogy ez egy csodálatos
szó a magyar nyelvben, ugye, az szinoním, vagy rokon értelmű szava a fényképezésnek, amit használtok, azt mondom, hogy lefényképezem ezt a termet, megörökítem ezt a termet, lefényképezlek téged, megörökítelek téged, csodálatos dolog, és ezt a érdekes módon egy angol múzeumigazgató, aki írt egy tanulmányt nemrég a Nemzeti Galéria kiállításhoz, ezt most már állandóan fölveti, azt mondja, hogy ezt nem érti ezt a szó összetételt, mert angolban a megörökítenének az angol szava, az egy kicsit a megőrzést jelenti, ami azt jelenti, hogy konzerválni. És ezért mindig olyan nagyon óvatosan kellett bánni, hiszen az én szándékom az a megörökítésnek szólt, de nem a konzerválásnak. És akkor most szeretnék rákérdezni a fotó és valóság viszonyára, hisz hogyha a fotóművészetet nézzük, akkor nagyon sokféle valóságot láthatunk, akár egy korból párhuzamos életműveket, hogyha egymás mellé teszünk, akkor ha csak a magyar fotóművészetet nézzük, akkor is különböző Magyarország képek alakulhatnak ki, különböző narratívákkal találkozhatunk. Mi az a valóság, amit kerestél? Mi az a valóság, amit keresel? Hát ez megint, visszalukadunk ugyanoda, amit mondtam, hogy amit a világ, hogy én azt szerint látok a világból, ahogy én nevelkedtem, amilyen reformáltak az élményeim, az indulataim, a véleményem, és így tovább. A valóság, akkor hogy neked válaszoljak egy mondatba, a valóság sokféle. Most csak gondoljunk arra, hogy van egy barátunk, hogy azt a barátunkat az őt körülvevő emberek hányféleképpen látják. És akkor már ott tartunk, hogy ahányan vagyunk, annyiféleképpen látjuk a világot. Úgyhogy a valóság az, nekem annyiban van a gépem előtt a valóság, hogyha belenézek a keresőbe, akkor az nyilván valami abból a engem körülvevő világból, amely vizuálisan megragadható. Azt hiszem, hogy számunkra ez a lényeg, hogy mi az, ami vizuálisan megragadható, és az már az a fotográfuson múlik, hogy abból a világból mit ragad, merre, csak itt ebben a teremben, hogy én merre forgatom a kamerát, akár önökre az első sorban, hogy egy közeli képet csináljuk, vagy kinyitom egy nagyobb látószöggel, és már ezt az egész széksort látom, vagy az egész termet be akarom fogni, akkor még hátralépek több lépést. És akkor még mindig azt kérheted számon, hogy de hát nem mutattad meg nekem teljesen azt, ami itt volt a Petőfi Irodalmi Múzeumban. Nagyon sokféleképpen látjuk a valóságot, és akkor még nem beszélünk arról, hogy véleményünk is van róla. És a jó fotográfia még azt is sűríti. És aztán még, ha már így provokálsz, hogy lehet tovább lépni, akkor nyilvánvalóan el kellene jutni ahhoz a képhez, amelyik még meg is érinti az embert. Ennek a teremnek a hangulata például. Egy olyan képet csinálni, azt a részt választani ki, ami a nézőt, aki nincs itt, aki már csak ezt a megörökített pillanatot látja, megnézi, megérinti, és azt mondja, hogy ez milyen érdekes lehetett. Szóval ez azt hiszem a fotográfiának az egyik feladata. Urányi Attila művészettörténész, abban a kötetben, amelyet a Várfog Galéria adott ki, a Hosszú táv című köteted, ami ugye a Nemzeti Galériát követően kiállítással szinte párhuzamosan nyílt meg. Ebben a kötetben olvasható Horányi Attilának, művészettörténésznek ez a pár sora, hogy megdöbbentő, ahogy Kornis Péter életművének fontos témái, nézőpontjai, kérdései és megoldásai az egészen korai képeken is jelen vannak. Tánc, ember és táj, női helyzetek és szerepek, vonzalom a színpadi beállítások iránt, a bemozdult és elmosódott figura tudatos használata, vizuális, intellektuális és emocionális játék az ellentétekkel.
Az utolsó szóra kérdeznék rá, hogy ugye a fotóra mondják, hogy fény és árnyék kérdésének a jó megtalálása vezethet közel a jó fotóhoz, ami hát lényegében valahol az ellentétet jelenti. Számodra mit jelent egy képen a fény és árnyék, vagy ezek az ellentétpárok? Nálam a döntő szerepe nincs. Az igazi fontossága abban van, hogy használni tudjam a fényt és az árnyékot a kifejezésben. Tehát nekem az én munkám az annyira az emberekre koncentrál, hogy a fény és az árnyék az segíti érvényre juttatni azt, amit én szeretnék elmondani. Tehát önmagában az a fény és árnyék, ami például mondjuk a 20-as évek nagy fotográfusainál, Mohori Nagynál vagy Rodchenkónál látunk, ahol hát a képeknek egy olyan dinamikát adott, olyan expresszív képek születtek, ez tőlem nagyon messze van, tehát én nekem a fény és az árnyék az pontosan úgy a kompozíció szolgálatába állítandó dolog, mint ahogy a kép alkotó elemeknek az elrendezése, amely a kompozíciót szolgálta, is arra szolgál, hogy az én mondani valómat célba juttassa. Hiszen minden arról szól, hogy ha én valamit szeretnék elmondani, azt úgy szeretném elmondani, hogy az értsék. Sőt, úgy szeretném elmondani, hogy az megérintse azt, aki nézi. De ez megint alkati, hogy van, aki azt a fajta fotográfiát gyakorolja, vagy abban hisz, amelyik megérinti az embereket, és van olyan fajta fotográfia, és ugyanolyan jó, amelyik úgy érzi, hogy a célját egy általa megcélzott objektivitásnak szenteli, ahol kell egy szükséges, hűvös távolságtartás. Nálam nincs távolságtartás, bevallom. Ha lépünk egyet tovább a vetítésen, akkor egy nagyon közeli portré jelenik meg, és itt térnénk rá az ember kérdésére. Én ezért fogalmaztam úgy, hogy társalkotó, mert valahol az az érzésem van, hogy egy olyan fajta személyességet, egy kitárulkozást vállal, akit megörökítesz, hogy társalkotóvá válik a fotón. Ezt nem tudom, hogy lehet-e így mondani, vagy gondolod így, illetve a fő kérdésem... Ez a szó, ez nem jutott eszembe, hogy társalkotó, de viszont mondjuk ez egybe cseng, hogy legutóbb egy díjat azzal a köszönettel vettem át, hogy mindazoknak az embereknek köszönetet mondtam, akik a képein szerepeltek. És én máig úgy érzem, hogy én rendkívül hálás vagyok azoknak, akiket fényképezhettem, és amit az előbb mondtam, hogy mert megtiszteltek a bizalmukkal. És ez nem egy ilyen frázis, hanem valóban arról van szó, hogy azért azok az emberek, akik odaadták magukat a fényképezőgépemnek, azok időt áldoztak rá, azok fáradtságos munkával. Csak hát, hogy ez mennyi ideig készült, ez a kép, nem emlékszem. Ez 1973-ban volt Moldvában, ahol ugyanúgy rácsodálkoztam mindarra, amit láttam, mint széken, ahol az előbb azt mondtam, hogy ez 19. század volt, az a táncház, ami előttem ott megnyílt. Hát amikor Moldvába érkeztem, ez Lészpeden volt, és a csodálatos néprajzkutató nagy tudós Kallós Zoltán vitt el ide, akit sajnos tavaly eltávozott közülünk. És amikor itt amikor megérkeztem Lészpedre, akkor nem 19., hanem 18. században éreztem magam. Na, az emberi részről csak annyit, hogy azt biztos önök is tudják, hogy ők azok, a moldvai csángók, akik azt a nagyon archaikus magyar nyelvet beszél
ték múlt időbe tenném, ez a halotti beszédnek a nyelve. Nagyon régies, és bevallom, rettenetes, kínos volt, hogy én nem értettem őket. Alig értettem őket, miközben persze ők úgy fogadtak, hogy hát jött valaki Magyarországról, és mi magyarok, és borzasztó kínos volt. Hát így kellett megteremteni egy kapcsolatot. És ez nem volt könnyű. És ehhez nyilván nem csak a beszéd kellett, hanem kellett az a fajta érzelmi megközelítése ezeknek az embereknek, akik a szavak nélkül is megértették azt a, hát nyugodtan használhatom úgy, hogy ezt a szót, hogy tiszteletet, amit feléjük éreztem. És akkor rögtön hozzáteszem azt, hogy én ezt a anyát és a fiát majd 40 év múlva még mindig fényképeztem. És ezzel valami nagyon lényegest is mondanék, azt, hogy én mindig vissza tértem az emberekhez. Ehhez kellett a bizalom, ehhez kellett a kapcsolat, ehhez kellett az a tisztelet, amit őszintén éreztem utánuk, irántuk, és hát az utolsó fejezet, azt azért mondom el most, mert hát ha akkor nem jut eszembe, ami a Pesten dolgozó széki asszonyokról készült, azt én szószoros értelemben nem tudtam volna megcsinálni, ha nincs 50 év hitelem, mert egyszerűen nem állnak oda a gép elé. Nem vállalják ezt a szerepet és ezt a fényképezést. Sőt, hát ugye ott az utolsó sorozatnál, amit majd látni fogunk később, abból néhány felvételt, itt az egyik borítón is látható, illetve a Nemzeti Galériás kiállítási albumot borítóján is. Ugye itt van olyan is, ahol akár házakban is, ahol takarítói szolgálatot végeznek, ott jártál, és beengedtek, és ott is fotózhattál, tehát hogy ezt a bizalmat mindenképpen többszörösen is átélhetted, illetve meg volt a visszakapcsolás. Kérném, hogy lépjünk egyet a fotók során, és akkor itt jutunk el egy drámaibb képhez, és itt hoznám be azt a, nem tudom, hogy ismered-e a Magyarország felfedezése kötetet. Ez egy elég régi könyv, és számomra... Elárulom, elárulhatok. Ez nem tudom, melyik kötet megmondanád? Ez a... Ez nem az. Nem, ez van, amelyikben van. Dehogy nem. De? Dehogy nem, ez az első kötet. Igen. Történelem alulnézetben, és igen. És ami számomra megdöbbentő volt, hogy ebben a korban, amikor ez íródott és szerződött, akkor olyan történetek és olyan vallomások jelenhettek meg a történelem alulnézetből, ez az alcíme a kötetben, amelyek egyáltalán nem voltak jellemzők arra a korra, hogy így be lehessen mutatni őket, és ez a kötet mégis megjelenhetett, és elmondhatták a munkások a saját gondjukat, panaszukat, és ez nyomtatásban több mint 20 000 példányban közreadásra került. Valahol ezzel érzek egy párhuzamot a fotózás szempontjából a te életművedben. Nem tudom, hogy ez mondható-e. Hát akkor gyorsan visszavonom, hogy ezt nem én illusztráltam, de ennek a sorozatnak, a Magyarország felfedezése sorozat első kötetét én illusztráltam. Úgyhogy ez későbbi. Ami a magyar olajról volt szó. Hogy előzménye volt-e? Hát ez nem jutott eszembe. Bevallom, soha. Jófele keresgélsz, mert a témarokon a következő témáról akarsz már beszélni, a vendégmunkásról. Nem jutott eszembe, hogy de ha majd odaérjük, akkor elmondom, hogy került sorra, hogy jutottam el a vendégmunkás történetig. De erre nem gondoltam, hogy ezzel rokonságban van. Ezt lehet, hogy csak én érzékeltem nem, úgy, mert egy olyan... Nem, kapcsolható, összekapcsolható, de nem volt, nem történt.
Hát erről a képről azért megint, akkor most már lépjünk megint egyet a fotográfiába, hogy ugye az előbb, illetve úgy kezdődött ez az egész beszélgetés, hogy kétségbe esettel tiltakoztam az elkapott, ellesett pillanat, illetve te csak pillanatot mondtál, de már bennem összekapcsolódott az ellesett pillanattal, mert az ember mindig egy kicsit szeretne tovább lépni. Valóban ez egy pillanat, amit mi rögzítünk. De minden fotográfusnak azt hiszem az a vágya, hogy ez a pillanat az egy kicsit fölemelkedjen, hogy ez egy sokkal-sokkal általánosabb érvényű pillanat legyen, mint hogy csak annyit mutasson a kép, mint ami éppen akkor ott történt. Tehát egy igazán jó fotográfiának valamit, ettől a pillanattól kell elemelkedni, ezzel a pillanattal kell valami általánosat mondani, és akkor jön az utolsó, amit szintén említettem, és megérinteni a nézőt. Na most ennek a képnek, hogy mit is értek alatta, ez így most nagyon teoretikusan hangzott, hogy elemelkedjen, meg általános, de akkor ezt ennek a képnek a kapcsán megpróbálom elmondani. Ez egy pásztor, széki pásztor, megint széken vagyunk, ez egyébként 76-ban készült, és ez a pásztor a háborúban vesztette el a lábát, de a munkáját idős korában is végezte, és ezen a téli napon is, mert hát látják itt hó lepi be a tájat, ezen a téli reggelén is elment, és kiment az állatokhoz, megitatta. Na de ez nem olyan egyszerű, mert hát ahhoz föl kellett állni a kútra, meg vizet mérni, meg a vizet beönteni a vájúba. Ugye képzeljék el ezt falábbal. És ezt én végfényképeztem. Tehát ez, amit most mesélek, ez nekem mind megvan képben. És itt jön egy kép, ahol mindebből semmit nem látnak. Itt csak annyit látnak, hogy itt megy ez az ember féllábú, ráadásul háttal látják, arcát se látják, hanem a hóban megy. A hóban, de egy hómezőn, ahol úgy éreztem, hogy mindazok a kukoricaszárak, amik ott állnak, azok mind engem mint egy temetőre, a hómezőn, látványára és a temető látványára emlékeztettek, és úgy éreztem, hogy ez a kép sokkal több szabad asszociációra ad lehetőséget egy nézőnek. Tehát aki ránéz, annak a fantáziája nincs megkötve annál, hogy most egy falábú pásztor a nyájat itatja és egyensúlyoz a kúton, és még a nehéz vizes vödröt is emeli, ami egy földhöz ragadt pillanat. Na most a fotográfia amúgy is borzalmasan földhöz ragadt, reménytelenül földhöz ragadt, de néha azért az embernek vannak reményei, hogy ebből föl tud emelkedni, és egyszer csak elszárnyalhat a gondolat egy hómezőkig, egy ugye féllábú ember, a háború eszünkbe jut, a háború a kukoricaszároktól, a sírok, a katonasírok, és akkor már nem kell olyan sok, hogy az emberbe ez összeálljon, és talán egy olyan erős érzelmi hatást váltson ki, ami azt hiszem, hogy végső soron a fotográfia ajándéka lehet. Ha tovább lépünk egyet, akkor elérkezünk a vendégmunkás sorozathoz. 1979-ben vagyunk, amikor is Skarbit Andrással elindul egy közös sorozatotok, ami 1988-ig tartott, ugye jól mondom, amikor és végig kísérted a Tisza Eszláról Budapestre ingázó vendégmunkást, és ezzel bemutattál lényegében egy magyarországi kultúrát. Hogy alakult ki, hogy ezt a sorozatot ilyen tudatosan választ? Tehát, hogy miért pont ezt választottad? Hát A dolog ott kezdődött, hogy valami befejeződött. Ez az én
két könyvem volt, az Elindultam világútján és a Múltidő, ami erről az eltűnőben lévő hagyományos paraszti világról szólt, és a másodikat, mikor befejeztem 78-ban, akkor úgy éreztem, hogy én erről már nem tudok többet mondani. Mintha a világ is megrekedt volna, ugye nem változott semmi, minden ugyanolyan volt, utána mondtam ugye, hogy én nem vagyok néprajzos, nem akartam még egy 275. lakodalom után csinálni egy 345-et is, úgyhogy éreztem, hogy váltani kell. És akkor ez a váltás abból a elgondolásból adódott, hogy jó, hát ez volt ez a hagyományos világ, de mi lett azokkal, akik kiszakadtak a mezőgazdaságból? Mi lett azokkal, akiket fölszívott az ipar? Illetve azokkal mi van, akik még a két világ között vannak, mint ingázók? Azok, akik ugye már otthon nem találják a megélhetés lehetőségét, elmennek a városba dolgozni, de már még az életük főszintere, az nem a város, ott csak a munkájuk van, hanem az otthon maradt család. És ezek voltak az ingázók, akik akkoriban, amikor ezt kezdtem 79-ben, nagyon nagy számú munkás sereget jelentettek. 270 ezer fölött volt az úgynevezett távolsági ingázóknak a száma. Távolsági ingázók azok, akik hetente, két hetente jöttek, mentek faluról városra és vissza. Tehát ez egy jelentős réteg volt, és én ezeket kezdtem elfényképezni. Nem a Skarbit Andrással kezdődött, hanem mentem a fekete vonattal. Hát talán hallották a hírhet fekete vonatnak a történetét, amely hát a ingázó munkásokat vitte hétvégén haza Budapestről, és ezt a nevét, hogy ezt a fekete vonat nevet, ami akkor nagyon benne volt a köztudatban, még sláger is született. Ezt onnan azzal érdemelte ki idézőjelben, hát részben, hogy ilyen áldatlan állapotok uralkodtak, hát el tudják képzelni, amikor hódfáradt emberek utaznak heti munka után 8 órát haza a faluba. Hát egyrészt ez volt az oka, hogy ez kinézett az a vonat, hát a másik oka az nem titkoltan, hogy az ingázók seregének a nagy, egy jelentős részét az itt dolgozó cigányok adták, amitől hát egy ilyen értelmet is nyert, hogy fekete vonat. Ugyanakkor ebben a korban, ugye 79-ben járunk, ez a sorozat mennyire volt elfogadható, mennyire publikálhattad mindezeket? Simán. Igen, tehát igen. Nem volt ez semmi gond. Nem. Ezek ilyen, néha ilyen legendák vannak, hogy ilyen. Ez. Kérem szépen, én a Nőklapjánál dolgoztam 30 évig, és büszkén vállalom ma is, és büszkén hangoztatom. Kérem szépen, hát a Nőklapja az egy képes heti lap volt, most is az, és egyébként most is nagyon jó, hozzá kell tegyem. És ebben a bizonyos Nők lapjában 1983-ban ez a vendégmunkás történet három folytatásban jelent meg. Azzal a címmel, hogy Budapest, Tiszaeszlár, Budapest. Úgyhogy nem voltak ilyen, meg kell mondjam, nem voltak nehézségeim. Az erdélyi kiállítás, az előző, ott az egy melegebb dolog volt, mert ott mindig fölmerült, hogy Erdély, nacionalizmus, de hát nem, de végül nem volt problémám. A vendégmunkás történet az már simán ment át, úgy a megjelenéstől kezdve, mint a könyv és a kiállítás. Nem tudtam, hogy 270 ezer ingázó volt akkor Magyarországon, ezt nem tudtam, hogy ilyen hatalmas szám volt. Viszont mit éltél át, miközben ezt a kultúrát megismerted? Tehát, hogy mi az, amit, mert nagyon sok élmény kapcsolódhat hozzá, meg gondolom sztoriból is van bőven, viszont inkább az, hogy mi alapján válogattad aztán ki, hogy melyek legyenek azok az alkotások, azok a fényképek, amelyekkel ezt a fajta életmódot szeretnéd bemutatni?
Hát akkor az első kérdésre válaszolok, hogy mit éltem át, miután a fekete vonatról meséltem. Mit éltem át? Féltem. Féltem. Nagyon egyszerű. Minden csütörtökön már gyomorgörcsön volt, hogy másnap fel kell ülni a fekete vonatra, és uramisten, még fényképezni is. Ez ilyen egyszerű. Tényleg bennem volt a félelem, de hát több hónap utazás után megismerkedtem egy tiszaeszlári kubikus brigáddal, akik ott megint ott tartunk, amit mondtam, hogy úgy éreztem, hogy itt na, ezt a nyelvet beszélem, befogadtak, velük utaztam, jöttem, kiderült, hogy itt dolgoznak a fővárosi gázműveknek a fővárosi gázműveknél, itt laktak a fővárosi gázművek munkásszállásán, úgyhogy attól kezdve már nem féltem. És hát több mint egy évig őket fényképeztem, és úgy éreztem, hogy na most megvan, megtaláltam ime a 8 ember, egy brigád, Tiszaeszlár, Budapest, remek. És aztán több mint másfél év után jöttem rá, hogy ez így nem szerkeszthető, nem tudom összefogni. Szóval 8 ember, 8 élet, 8 család, 8 történet, ez szétszalad. És a közben lassan a képek mondták el, bármilyen hihetetlen, de a képek ébresztettek rá, hogy van ott egy ember ebben a brigádban, akit úgy hívtak, hogy Skarbit András, és hogy ő az én emberem. Tehát a fényképezőgép választotta ki, és így kezdtem el az Andrást fényképezni. És akkor nézzünk bele egy kicsit a sorozatba. Ugye megint egy személyazonosságit láttak csak azért, hogy higgyék el, hogy ez valós ember, ez élt, hús, vér, neve volt, stb. És akkor itt a nyugati pályaudvarnál vagyunk, ugye, hogyha jól látom, abból Igen. Egy emblematikus fotó, és hogyha tovább lépünk még egyet, akkor pedig az utazás. Hát igen, azt hiszem, erre a képre ránéznek, akkor megértik, hogy miért féltem. Szóval itt azért nyomulni, helyezkedni, fölemelni egy fényképezőgépet, és ez még a békés látvány. Itt még csak fáradtak az emberek. Miközben tovább lépünk, a közben azt, ugye itt a munkás munka közben, ugye volt, hogy itt a vár aljában is van egy fotód, ami most nem tudom, itt lesz a következő talán, ugye? Nem, nincs itt a vár. És miközben erről a sorozatról gondolkodunk, azért itt szeretném beszúrni, hogy volt ugye cigányokat említetted, és azzal kapcsolatban volt egy későbbi köteted, amit Závoda Pállal közösen készítettetek, viszont az a sorozat kimaradt a Magyar Nemzeti Galéria rendezéséből. Ez miért volt, hisz valahol mondjuk ehhez a vendégmunkás sorozathoz kapcsolódhat is, bár korban igaz, hogy egy kicsit eltér. Mi alapján nem került végül bemutatásra? Egészen más jellegű sorozat volt, hogy itt érthető legyen, akik nem ismerik a könyvet. Készült egy könyv Závoda Pállal, a címe az volt, hogy Egy sor cigány. És miután az egész vállalkozásnak az volt a célja, hogy szembe menjünk a sztereotípiákkal, 24 sikeres cigányt választottunk ki, nem is zenészeket, hogy az se legyen sztereotípia, és az egész könyvnek volt, mind a 24 portrénak volt egy nagyon egységes felfogásban készült fotográfiája, amely úgy éreztem, hogy nagyon róluk kell szóljon, de úgy kell róluk szóljon, mintha bárkiről szólna, ha rólad, ha rólam, ha önökről. Tehát ne legyen benne semmi, fotográfiailag se legyen az a sztereotíp cigány ábrázolás, ami mindig ilyen drámai, mély ráncok, a nehéz életsors, és így tovább. Hiszen éppen arról szólt, hogy a 24 általunk kiválogatott ember között, jogtudóstól, biológus kutatóig, katonatisztig, a legkülönbözőbb sikeres embereket fényképeztük, akik hát olyanok, mint akárki, magyar állampolgárok. Tehát ez
itt nem lett volna helye. Én abból a szempontból éreztem úgy, hogy ezzel rokon, hogy valahol egy olyan élet tehát mutattatok be, ami mondjuk nem tudom, sajnos csak az volt az érzésem, hogy... Azt kell mondjam, hogy sajnos nem, mert ez a 24, ez a kivétel. Tehát ez a nagyon a kivétel, és ha már itt tartunk az ingáz, most már muszáj kitér, ezt nem bírom magamba folytani. Ugye ez az ingáz, ez a Skarbit András történet, ez 1979 és 88 között készült. Egy sor cigány pedig ezelőtt 7 évvel. 24 sikeres embert szólaltattunk meg. A 24-ből 22-nek nehéz gyerekkora volt, meg nehéz körülmények között nőtt föl. Kettő, aki hát ilyen jobb körülmények, ahol ugye zenész dinasztia volt mögötte, azok jobb gyerekkorra néztek vissza, de a nehéz gyerekkorral együtt is mind a 24 ember azt mondta, hogy arról beszélt, kiemelte, hogy és a családnak volt munkája. És ez egy kulcskérdés lett nekem. Hát azt hiszem, megint nem árulok el titkot, tudják önök is, hogy a rendszerváltás legnagyobb vesztesei pontosan azok a cigányok voltak, akik az ingázó vonaton utaztak, ugye, akik elvesztették a munkát, általában akik elvesztették a munkájukat, és akkor ilyenkor hogy eszembe jut az is, hogy vajon a Skarbit Andrással mi lett volna, amikor megszűnnek ezek a vállalkozás, ezek az ipari nagy munkák, vajon megmaradtak volna például a munkásszálló. Úgyhogy hát ez egy kérdés, de a cigányság ügyben ez nem kérdés, ők vesztettek. Tehát ez a 24 portré ide ebbe a kiállításba azért nem kerülhetett, mert ez valami nagyon másról szólt. Közben lépjünk egyet a fotóval, és akkor itt vagyunk a... Nem hallom, de nem. Ja. Mindjárt akkor, igen. Jaj, de jó, most milyen jó nekem. Köszönöm, Zsuzsa, köszönöm. Milyen jót tettél velem. Akkor most már igen. Elnyújtózom kényelmesen. Egy kicsit a munkáról, vagy a munka bemutatásáról kérdeznék rá még itt ebbe a sorozatba, hogy miért tartottad fontosnak magát a munkát megörökíteni? Ugye ez már a korábbi sorozatban is erőteljesen megjelent, de Skarbit András esetén különösen is, hogy a munkának mindegy a becsülete és nehézsége is meg tud jelenni. Hát az életünk egy legfontosabb része. Azt hiszem, az mi, a munkánk is mi vagyunk, úgyhogy ez így bennem sosem erült föl külön. Hozzátartozott mindig az emberekhez, hozzátartozott a világukhoz. Ami nekem itt sokkal fontosabb volt, a szabad most innen lapoznom, ennek az embernek a kiegyensúlyozottsága, a harmónia, ami ebben az emberben létezett. Ez az egész vendégmunkás történet, ez úgy kezdődött, ahogy elmondtam, hogy az ingázók, ugye, akik már nem otthon vannak, idegenben dolgoznak, idegenben alszanak, két napra épp, hogy hazatérnek a családhoz. Tehát ez a történet izgatott, és aztán egyszer csak ebből a történetből kivált egy ember, akiről az idővel egyre inkább azt éreztem, hogy ez olyan, mint a Móricz Zsigmond boldog embere. Szóval valami olyan harmónia volt benne, egy különleges sugárzása volt, ugyanakkor egy nehéz beszédű ember volt, tehát nem a beszédben nyilvánult meg, hanem az egész lényében. És akkor lassan ez ingázó történet nekem egy olyan tanulsággal szolgált, amiért máig hálás vagyok az Andrásnak is, meg az életnek is, mert az
Skarbit András történetéből az derült ki, hogy az élete két pilléren nyugvott, ugye nyugodott, az egyik volt ugye hát a munka, ha már rákérdezel, a munka, amit ugye Budapesten végzett, és gyakorlatilag hát az élete nagyobb, messze legnagyobb részét töltötte el idegenbe. Egyébként 25 éven keresztül ingázott. De volt a másik pólus, amikor hazament, és amikor ott volt a háza, ott volt a kis kertje, ott voltak azok az állatok, amiket ő gondozott, mert amikor hazament, akkor dolgozott a veteményesben, a gyümölcsösben, meg az állatokkal, tehát élte azt a paraszti életet, amiből ő tulajdonképpen kiszakadt. És amikor hazament, ott volt a család. Ő volt a pater familias. Ez az ember, akit én ugye megismertem, és a vonaton ott ült, és ebbe a elég borzalmas fekete vonat körülmények között utazott, és itt élte a maga sivár napjait a munkásszálláson és Budapesten, ez hazament, és kivirult. Most nem tudom, épp azt a képet, lépjünk egyet, talán az jön, vagy talán nem. Na még egy picikét, hogy menjünk a... Na, akkor... Majd ide visszatérünk. Ugye lehet előre-hátra. Jó, még egy kicsikét, menjünk, még egy kicsikét, mert én megforgok, még egy kicsikét. Még egy kicsikét. Na ugye már hazaérkeztünk, és itt ül a feleséggel, és aztán a következő kép. Na ez az. Szóval, és itt a titok nyitja, kérem szépen, amit mondtam. Ő hazament, és ő volt a pater familias, ott volt a felesége, ott volt a két lánya. Ő otthon volt a faluban. A faluban a közösség megbecsült embere volt. Hogy miért? Hát kérem szépen, ugye Tiszaeszlár egy kicsi, szegény falu messze van. Ő volt a világlátott ember, ugye, aki a fővárosba jött, a fővárosból töltötte a napjait, onnan így ismerték, szerették, megbecsülték. Tehát ennek az embernek volt egy hátországa. Az egész vendégmunkás könyvemnek ez volt a legnagyobb tanulsága és a számomra a legnagyobb felfedezése, hogy itt van a harmónia titka. Annak a titka, hogy nehéz körülmények között is egy ilyen emberi életet lehet élni. És akkor, hogyha még egy pillanatra, mert közben az út is nézem, hogy kezd elszaladni, visszalépünk a munkásszállóra, és arról egy pár szót említenél, hogy a munkásszálló világa, illetve pont ennek a kontrasztja, amit most említettél, tehát erről, hogyha pár mondatot mondanám. Akkor megint eljutunk egy kulcs szóhoz, amit ma még nem említettem. Jaj, de jó, még van miről, még van új, amit mondani tudok. Kérem szépen, ez a közösség. Ez egy rendkívül fontos dolog, és amikor az erdélyi munkám során ezekben a falvakban fényképeztem, és gyorsan hozzá teszem, hogy nem csak magyar, hanem román falvakban is több évtizeden keresztül, és mind a mai napig, akkor ott ébredtem rá arra, hogy milyen jelentős a közösség, milyen erős tud lenni egy közösség azoktól az erős emberi szálaktól és emberi kötődésektől, amelyekből aztán épül a közösség. Fura módon most pont ez a kép ennek az ellenkezőjét mondja el, és épp erről is volt szó. Ez az egész vendégmunkás történetnek, ugye ez a másik pólusa, elmondtam ezt az otthoni életet, de erre ránéznek, akkor látják a munkásszálló konyhájában, amit kiki a maga vacsoráját főzi. Na most elmondtam, hogy a hattagú brigád jött Tiszaeszlárról, egy otthon, ezek együtt éltek, egykorúak voltak, családok jóba voltak. Ezek összejártak még Kalákába például házat építeni. Tehát természetes volt az, hogy együtt vannak. Itt már fölkerülnek a munkásszálló világába, már elkezdődik a lassú eltávolodás. Itt is összeállhatnának, összedobhatnák a ennivalóra a pénzt, és aztán megbeszélnék, hogy ma ezt főzünk együtt, ma azt főzünk együtt. Itt már nem az van. Itt már mindenki külön-külön, és majd jön a következő. Most
kép. Szabad a... Igen. Ez az ételszekrényeiket mutatja, ahol mindenki, a munkásszállás minden lakójának volt egy ilyen kis szekrénye, amiben az ellenmózsiát tartotta, hiszen napközben nem ettek meleget, amikor hazatértek a munkásszállásra, akkor itt főztek. És itt látjuk, hogy mi volt a szekrényekben, és akkor a következő kép pedig, és ez még árulkodóbb arról, amit meséltem, tessék megnézni, hogy mindenki viszi a kis lábaskáját külön a kis külön asztalához, és úgy ülnek le, és nézik a tévét. Tehát ez már nem az a közösség, ez már nem az, ahol együtt vannak, ahol megvannak az erős szálak. Itt már ezek a szálak bizony erősen meglazultak. Hát ez az a kontraszt, ami a vendégmunkás könyvben végig működteti a könyvnek, és hát a történet egész szerkezetét. És hát az a csodálatos szerencse, hogy egy ilyen embert találtam, mint a Skarbit András volt. És hogyha tovább lépünk a képsorokon, akkor ezzel kapcsolatban azért azt szeretném megkérdezni, hogy ha jól tudom, akkor te alapvetően mindig is városban éltél. Abszolút. És hogyha igen, mondjuk ez a közösség, így a falu és város között ugye megjelenik a vendégmunkás sorozaton, alapvetően te mégsem ezzel azt hiszem találkoztál. Tehát, hogy ez a közösség, ez egy bizonyos élethelyzetről mesél inkább, és érdekes, hogy hazamennek és tudnak Kalákában dolgozni, de egy idegen, számukra idegen vidéken nem szocializálódnak úgy, hogy összefogjanak, nem? Igen. Hát azt elárultam már, hogy én Kolozsvárt születtem, és hát egy polgár családban, de azt hozzá kell tegyem, hogy Kolozsvár egy kis város volt. Én 12 éves koromig laktam ott. Kolozsvár, hát hogy érzékeltessem, hogy mire is gondolok, hogy kisváros. A 90-es években, vagy 80-as években olvastam el Pasut Lászlónak a Mély fúrás című könyvét, amely az ő gyerekkoráról, önéletrajzi könyv, és az ő gyerekkoráról szól, és hát arról, azokról az évekről, amikor Kolozsvárt élt. És olvasom a könyvet, és állandóan az én gyerekkoromat vélem felfedezni, és akkor mindig visszalapoztam, hogy te jóisten, valami nem stimmel, hát itt 1915-16-17, az egészet nem értettem, holott ugyanaz volt a Farkas utca, a sétatér, a piarista gimnázium, minden az én gyerekkorom volt, és akkor megkérdeztem egy kolozsvári tanár barátomat, hogy ezt nem értem, ezt az érzéki csalódást, mert azt mondta, nem, egyáltalán nem tévedsz. Kolozsvár a 60-as évek közepéig, amíg nem kezdődött el ez az nagyon erőszakos iparosítás, betelepítés, blokkházépítés, addig egy kisváros volt. Tehát amire ezt válaszként hozom föl, hogy egy kisvárosból jöttem, ahol még én azt a közösséget a diákkoromban éreztem. Ahonnan én hoztam egy melegséget. És amikor azt mondtam, hogy én Erdélyben mentem és visszataláltam, akkor hiába az egy falu világa volt, de mégis azt éreztem, hogy én itt otthon vagyok. Egyébként most is ezt érzem. Ez a válasz. És akkor menjünk tovább a fotókkal. Még tovább. Igen, itt is az élet örömei jelennek meg, viszont most már lassan a változás időszakára, hogyha átérünk, akkor az az 1989-től úgymond az átmenet évtizedeinek a vizsgálata. Ez a sorozat, vagy ez az időszak mit jelentett a számodra? Ugye 89 nagyon sok mindent mondhat a számunkra. Te hogy álltál mindenhez, és mit kerestél akkor? Én nem kerestem, én csak észrevettem azt, hogy húha, ugye abba hagytam 78-ban
a fényképezést ezen, ebben a világban, és egyszer csak kiderül, hogy elkezd változni. Azért hagytam abba, mert már nem volt mit mondjak. Na, elkezdett a világ változni, volt mit mondjak. Tehát elég világos volt, hogy 89-szel egy földcsúszamlás történt, ami ezeknek a addig eléggé elzárt falvaknak az életét szép, lassan, de visszafordíthatatlanul megváltoztatta. Hát megváltoztatta egyrészt abban, hogy olyan hatások érték az embereket, ami korábban nem nagyon. Hát a televízió azért az nagyon ritka dolog volt, most már minden házban televízió volt, a televízió keresztül jöttek, áramlottak be az idegen világok, amik hoztak teljesen más képzeteket, más vágyakat és más igényeket. És ezek az igények jelentkeztek abban is, hogy miután a határok ugye leomlottak, elindultak külföldre dolgozni, mert az a megélhetés az nagyon szűkös volt. És hát a román vidékekről természetesen, ahogy ők mondták, mentek Táliába, Spányába, Germániába. A magyar vidékekről pedig természetes, hogy a nyelv miatt, hát ide jöttek Magyarországra, elsősorban Budapestre, ahol egyébként már nagyon jó kapcsolatokkal rendelkeztek, hiszen azért a táncház mozgalom, ami a 70-es években indult, azóta nagyon sok kapcsolat született a pestiek és az ottaniak között. Tehát itt hamar munka lehetőséghez jutottak. És akkor itt egy kicsit arra is szeretnék kitérni, hogy a hagyomány kérdése olyan vonatkozásban, hogy volt a Betlehemes sorozatod, ami ugye bemutattad a 70-es években a betlehemezést, és utána pedig Budapesten is megjelent ez a betlehemes összeállítás, majd előre lépkedünk egy kicsit a fotókkal. Akkor majd látjuk még előrébb, mert... Igen, hát ezek a változás képei elég nyilvánvalóak. És egy szó, ami ugye most, ami egy szó, amit muszáj kimondani, közhely, de ettől még igaz, hát a globalizáció, az, hogy egy kis 300 lelkes havasi falunak a picinyke házában, a Credence-en itt látjuk Michael Jackson-t, mint családtagot szinte. És akkor visszaérkezünk itt Lészpedre, hiszen említettem, majd a következő kép pláne, még egyet a lépnénk. Igen, hát ez az az anya és fia, akiket majd 40 évvel korábban fényképeztem. Tehát vissza-vissza mentem, és akkor már volt mit fényképezni. Úgy éreztem, hogy nagyon sok elmondani való van arról, hogy hogyan változtatja meg ez a folyamat, ez az hozzáteszem, elkerülhetetlen folyamat, hogyan változtatja meg a falvak életét és az emberek életét. Azt nem tudom, és erre kíváncsi lennék, hogy erre miként tekintesz. Tehát, mert valahol benne van egy olyan, hogy hát kár, hogy elvész ez a kultúra, vagy átalakul ez a kultúra, de nem mondasz úgymond ítéletet, úgy érzem, feltétlenül a fotóiddal. Tehát, hogy vélekedsz erről, hogy mennyire gond, hogyha bejönnek új, akár a globalizáció kérdése, és mennyire kár, hogyha ez mondjuk hagyományoknak az elvesztését jelenti? Én azt hiszem, hogy erre minden, ha ilyen nagyban nézzük, akkor erre egy nagyon... A válasz nagyon komplex. Ez nem egy ilyen igen, nem, a politika az igen, nem, fekete, fehér, ide húzom a X-et, vagy oda húzom. Itt ez egy sokkal bonyolultabb kérdés. Itt van egy változás, egy, ami elkerülhetetlen. Kettő. Az az élet, ami a hétköznapi élet volt, most mi a hagyományokról beszéltünk, meg a közösségről, meg a kultúrának a szépségéről, ez az egyik része volt a dolognak. Nem beszéltünk a másik
részéről, hogy itt a hétköznap, ebben a hagyományos paraszti világban a hétköznapi élet keserves volt. Nem csak fizikai értelemben, hanem sok más vonatkozásban. Akit ez a kérdés érdekel, tavaly az év egyik sikerkönyve volt Tompa Andreának az Omertája. Nagyon ajánlom figyelmükbe, amiben az egyik rész pont egy széki asszonynak az élete, ahol azért kiderül, hogy mi minden békjúzza is az életüket, de most maradjunk csak azoknál a nehézségeknél, annál a fizikai nehéz életnél. Amikor nosztalgiával gyanúsítottak engem, akkor mindig azt a képet vettem elő, ami most azt hiszem nincs itt, ahol az iskolás lányok mennek a sárban. Kislányok, akik naponta másfél órát mennek iskolába, és másfél órát jönnek az iskolából, és sárban, és hóban, és esőben. És akkor csak azt kérdem, hogy ki az a szülő, aki szeretné, hogy a gyereke így járjon iskolába. Tehát az, hogy a világ változik, az nagyon sok minden jót is hozott. A válasz írtó egyértelmű, hiszen ezek azok a képek, amik itt készültek például a 90-es években, azok már nagyobb házakba készültek, egészségesebb házakba, világosabb házakban, azért jobb, mint a földpadlós nádfedeles ház. Nézzünk ezzel szembe, és tegyük félre a nosztalgiát. Most mi az, ami mégis az emberben ott marad, hogy azért valamit vesztünk is, mert ez is igaz, vesztünk az emberi oldalon, vesztettünk a közösség oldalán, veszítünk az emberi kapcsolatok tekintetébe. De akkor most már nézzünk szembe azzal is, hogy ez az egész, amiről itt most beszélek, meg amit önök képben láttak, ez nem csak róluk szól, ez rólunk is szól. Ezek, amiket én most elmondtam, ezek a mi világunkról is szólnak. Én is kényelmesebben élek, mint ezelőtt 50 évvel. A mi világunk kényelmesebb. Emlékezzenek vissza, hogy most azt mondtam, hogy televízió, és akkor eszembe jutott, hogy fiatal koromban ment a műkorcső, a világbajnokság, és akkor a házban mindenki összegyűlt abba az egy lakásba, ahol megnézhették a műkorcső, a világbajnokság, mert csak egy televízió volt. Ma minden házban van, sőt, van lakásokban kettő is. Eddig rendben van a dolog. És akkor hogy állunk a közösséggel? Ott már nincs rendben. Mi még összejártunk. Múltkor kérdeztem fiatal írókat, hogy úgy összejárnak-e úgy, hogy leülnek valahova jó együtt, dumálnak, berúgnak, jól érzik magukat, de azért a világot megváltják. Hát ritkán. Hát ritkán. És hogy állunk az emberi kapcsolatokkal? Van rá időnk bőven? Szóval egy picit így kell nézni, és bevallom, lehet, hogy ez most már nagyon-nagyon bátor kijelentés, amit mondok, de mindig arra úgy éreztem, hogy jó lenne, hogy picit megtalálnánk magunkat is mindazokban a felismerésekben, amik a képek révén ott vannak előttünk. Hogyha ezekbe belegondolunk, akkor... Szaladtam. Nem, bocsánat. Nem, csak szeretném akkor itt most előrehozni azt a kérdésemet, hogy ugye munkáidat nem csak ide-haza, hanem nemzetközileg is számos rangos kiállítótérben láthatta a közönség. Tehát, hogy azt gondolom, hogy Magyarországon más értelme van talán a fotóidnak, mint külföldön, és hogy mi a fő különbség, amit érzékeltél, mikor kiállításaid voltak máshol? Nagy a különbség. Nagy. Kérem szépen, tudjuk, hogy én arról beszéltem, mint fotográfus, hogy én hogy nézek a világra, mit látok belőle, mit akarok észrevenni, megörökíteni. De amikor önök ránéznek egy képre, akkor önök is saját maguk szerint olvassák. Azok szerint a tapasztalatok szerint, azok szerint az élmények szerint, még az önök véleménye is benne van abban, hogy hogy néznek rá a képekre. Most akkor nem is említettem, hogy egy csomó háttér tudás
és milyen fontos akkor, amikor képeket olvasunk, mert olvasunk. Na most, ami a külföldet illeti, hát persze Magyarországon is sokféleképpen nézik. Hát Magyarországon is én már megkaptam a nacionalistát, és meg megkaptam a hazaárulót, úgyhogy ez dolog így egyensúlyban is van. De ami a külföldet illeti, hát azt úgy viccesen azt mondanám, hogy én úgy a monarchia területén otthon vagyok, ott minden rendben van, akkor én jól érzem magam, mert akkor nem kell magyarázkodnom. Nem véletlen, hogy Prágában volt most ősszel tavasszal kiállításom, ez volt a negyedik kiállítás, Pozsonyban a fotónapon harmadik kiállításom, nem kell megijedni, Bukarestben, tehát Romániában két kiállításom volt Bukarestben, ott értik. Na most, ha egy kicsit kijebb megyünk, akkor ez az értés, ez fogyik. Akkor már mondjuk egy angolnak, az angolok, amikor megláttak egy bőszoknyát, akkor már azt mondják, nosztalgikus. Na most, hogy az a bőszoknya hol fordul elő, hogy sárban, vagy az valahogy már háttérbe szorul. Tehát ott már kevésbé értenek. Mondhatnám, az angolok értenek a legkevésbé. De hát majd meglátjuk még azért. Hát sok fele megfordult. Érdekes módon, amennyire itt ez a bőszoknya egy riasztó eleme a képeimnek, a vendégmunkás sorozat volt a legsikeresebb. Tehát Amerikában több felé bemutatták, Európában is több felé, tehát Nyugat-Európában is sok felé, akkor még azt hiszem Nyugat-Németország volt, vagy már éppen nem, akkor már elmondom azt is, hogy még a Skarbit András már nyugalomba vonult, de a kiállítás idején még élt, hál' Istennek, amikor meghívták Münchenbe, és elvittem az Andrást. Tehát képzeljék el, az András, aki életében nem járt külföldön, és sajtótájékoztatón vett részt. Csodálatos volt. Értették, meg kell mondja, a vendégmunkást azt értették, ezt a hagyományos világot kevésbé. És akkor végezetül a Városban sorozatodra térnénk ki. Hogyha lépünk egy kicsit előrébb, akkor igen, itt volt a Betlehemes. Még, igen, még tovább. Itt a Betlehemes sorozat van. És akkor a Betlehemesről csak annyit mondanák, hogy egyik legjobb barátomat, a kis sportfutós, és tehát ez nagyon távol van tőle ez a világ, amikor Nemzeti Galériában volt a kiállítás, ő már nagyon nehezen jár, alig-alig, úgyhogy én kerekes székkel toltam körbe, és elmagyaráztam neki ezt a Betlehemes sorozatot, és akkor azt mondta nekem, hogy jaj, de jó, hogy elmondod, azt én már láttam ezeket a képeket, de azt hittem, hogy te megőrültél. Hát nem őrültem meg, mert ez is az a bizonyos valóság, amire te rákérdeztél, hogy és mint látjuk a valóságot. Erről csak annyit, hogy ez egy debreceni Betlehemes fesztivál, Betlehemes találkozó, amely minden év karácsony előtt megrendezésre kerül, és amikor a betlehemezők, akik a Kárpát-medence minden vidékéről érkeznek, csodálatos, eleven hagyományos betlehemező szokással, azok bejáratják a várost, és eljutnak a piacra, az iskolába, a könyvtárba, új lakótelepre, tehát nem őrültem meg, ezek tényleg itt megfordulnak. Én legfeljebb csak ezeket a helyszíneket választottam. Ennyit erről. És akkor végezetül Boldizsár Marira térnénk rá, és térnénk vissza. Ugye ez egy... Ez nem ő. Nem, ő igen, az utolsó lesz. Igen, akkor ha végezetül, akkor ő az utolsó. Ő az. Igen. Tehát itt ez az utolsó, eddigi utolsó sorozatod ugye a Városban a hosszú táv címet viselő kiállításhoz kapcsolódik, és Boldizsár Mariról kérdeznék olyan értelemben, hogy úgymond mire tanított ő téged? Hát ő mindenre. Hát áruljuk el azért itten, mert így nem, ugye név szerint nem ismerik, és én nagyon büszkén elárulom, hogy ő az én koma asszonyom. Hát ez azt jelenti, hogy ő a keresztlányomnak az anyja. A dolog oda vezethető vissza, hogy 71-ben ismerkedtem
ismertem meg őket a Marita lakodalmukon, és hát nagyon szoros barátság alakult ki, és amikor megszületett az első gyermekük, akkor a gyerekük keresztszüleinek kértek föl a feleségemmel minket, és ez egy nagyon-nagyon-nagyon szoros kapcsolat mind a mai napig. Hát a Mari egy csodálatosan színes ember, hogy mennyire színes, kérem szépen, ezelőtt 15 évvel ezelőtt körülbelül a Honvéd együttesben Novák Ferenc barátom, ugye aki engem elvitt először székre, meghívta a Marit az együttesébe, hogy meséljen székről, mert készít egy széki táncjátékot. És hogy meséljen egy kicsit a táncosoknak, hogy hát lássanak egy ilyen eleven húsvér széki asszonyt, és hát lenyűgöző volt a Mari. Hát kérem szépen, tegnap hívott föl a Tata, Novák Tata, hogy hogy van a Mari, milyen állapotban, és ide lehetne utaztatni, mert most a Táncszínház felújítja ezt a széki Forrószegiek című darabot, ami tulajdonképpen egy széki Rómaeus Júlia, és szeretne, ha Mari beszélne a táncosokra. Hát kérem, ilyen egyéniség lenyűgöző. Hát nagy szájú, meg kell mondjam, de én azt nagyon szeretem, a nagy szájú embereket. És a Mari az a fajta, aki, hát egy történet, nem tudom, most már nagyon késő van, de egy történetet elmondok. Kérem szépen, nagyon-nagyon jó a kapcsolat. Ugye egy jó kapcsolat az nem azt jelenti csak, hogy milyen kedvesek vagyunk egymáshoz, hanem ahogy mondtam, jó nagy szájú, beolvasós, és én is elmondhatom az igazat. És rettenetesen földühített, amikor láttam, hogy a lányának építik már a 4 emeletes házát, miközben van még egy lánya, és miközben mennek tönkre a munkából, és az erejüket felélik, és betegek, és beledöglenek, de akkor is legyen meg a 4 emeletes ház. És ezt mind mondtam neki, és mondtam, Marikám, hát minek csinálod, hát beledöglöttök a Mártonnal. És mondja, hogy miért, komám? Azért, mert mikor én arra megyek, és befordulok a sarkon, olyan meleg lesz a szívemen, hogy ez a lányomé. Azt mondja, és mondd, komám, azt mondja, és te amit csinálsz, mit csinálsz? Nyargalsz és pattingatsz, azt meg minek csinálod? Na látod, ez ugyanaz. Itt lett vége a vitának. Beszélgetésünk tényleg tehát időnk elszaladt, ezért csak arra lennék kíváncsi, és azt hiszem, hogy nem egyedül vagyok azzal, hogy milyen sorozatra számíthatunk tőled, mire készülsz, csak ezt esetleg elmered-e árulni, vagy akkor erre nem kérdezek rá, csupán csak jelzem, hogy nagyon sokan várjuk az újabb sorozatodat és kiállításodat. Én is. Nem jobban. És akkor most kinyitnánk az asztalt, és kérném, hogy mivel tényleg az időnk elszaladt, ezért rövid kérdésekre lesz lehetőség, hogy jelentkezzenek, és akkor összegyűjtjük a kérdéseket, és Péter pedig válaszolni fog. Rövid kérdéseket szeretnénk kérni. Igyekszem. Én azt szeretném kérdezni egy kicsit erről a nosztalgia témáról, hogy tudja-e a saját irányát, a saját fotóit, vagy ezt a világot, amit fotózott Erdélyben, vagy ezt a szűkebb falubeli világot úgy nézni. Nem értem, bocsánat. Tehát ezt a fajta világot, amit Erdélyben fotóz, hogy tudja-e úgy nézni egy bizonyos érzelmi nosztalgia nélkül, hogy... Ön itt arról beszélt, hogy ugye fizikai nehézségek, betegségek, a körülmények, stb. De azért, hogyha a Németh László égető Eszterére gondolunk, akkor ott nagyon kegyetlen is tud lenni az a közösség. Így igaz. Tehát aki másképp gondolkodik, vagy nem úgy csinálja, vagy azokat a nem kimondott törvényeket nem tartja be, azt teljesen kikészítik, kiközösítik magukból. Tehát ez egy nagyon kegyetlen világ is. És egy bizonyos fokig a tudatlanság és szellemi sivárság is jelen van, ahol például egy apa megtiltja a lányának, hogy egyáltalán tovább tanuljon.
Mert hogy az mind kurva, aki tovább tanul, és ez ma. Hogy ezeket látja ön? Vagy csak ezt a nosztalgikus részét? És ezzel nem bántásképpen szánom, csak hogy mégis erről mit gondol? Nem. Azt hiszem a válaszom már abban benne. Egyrészt valóban komplexen kezeltem, mert azt mondtam, voltak azok az életkörülmények, amire ön utalt, hogy az valóban. A nosztalgia ügyben pedig, hogy így látom-e, hát arra az a válasz, hogy Tompa Andreának ezt az Omerta című könyvét ajánlottam az önök figyelmébe, ami pontosan erről szól, hogy még azt a szót is használta, hogy békjúzza meg az életét ennek az asszonynak. De ugyanakkor látom azt a szépséget is, ami ezt a kultúrát jellemezte. És akkor, ha azt kérdi, hogy nosztalgia mi van bennem, hát akkor azt mondanám, annyi van bennem nosztalgia, mint a fiatal korom iránt. Hogy hú, de szép fiatal daliás voltam. Hát az elmúlt, Istenem, más is így járt. Úgyhogy ezzel a dolog azt hiszem le is zárul. Az első kérdésem az lenne, hogy rokona-en ön Kornis Dezsőnek, a festőnek? Nem. Nem. A második kérdésem, hogy mikor, hogy ha áttért egyáltalán, az analóg fotózásról a digitálisra, és mi az, amitől áttért, ha áttért? És a harmadik kérdésem pedig az lenne, hogy egyetérte azzal az én kitalálásommal, hogy egy unikális korosztály vagyunk, egy idősek vagyunk körülbelül, hogy mi vagyunk az utolsó korosztály, akinek még volt lehetősége ilyeneket fényképezni, és az első generáció körülbelül, akinek volt mivel. Első kérdés. Kornis Dezsőnek nem vagyok rokona. Sajnos nem is ismertem. Én szerettem volna, de eléggé zárkózott ember volt, úgyhogy nem tudtam eljutni hozzá. Második kérdés a digitális. Nagyon egyszerű a válasz. Kérem szépen, ahogy Ádám említette, ugye hát én fotóriporter voltam egész életemben, szerencsés ember voltam, ebből meg tudtam élni, hogy fotografáltam. Színházi fotósként dolgoztam még az elmúlt 30, hát végig az egész életemben, és egyszerűen a szakma rá kényszerített arra, hogy áttérjek a digitális fotóra, hiszen ugye egy analóg fotó, az analóg, hogy ugye azt tudják, azt jelenti, hogy filmre fényképezek, azt lefényképezem, akkor el kell vinni, azt elő kell hivatni, akkor lesz belőle egy kontakt, a kontaktból kijelölöm, visszamegyek, lenagyítatom, kérem szépen, annyi időm ma nincs, mint ahogy így elmondom. Ott ma annyi idő van, hogy megnyomjak egy gombot, és a kész képet továbbítsam. Tehát ez egy természetes dolog volt, hogy át kellett térjek a digitálisra. A harmadik kérdés, hogy ezt hogyan látom, úgyhogy amikor az utolsó sorozatot, ezt a bizonyos sorozatot elkezdtem, akkor filmre is dolgoztam, de úgy éreztem, hogy most jön egy nagyképű szóhasználat, hogy a digitális, ezzel adekvát, ugye milyen szép szó, azzal, hogy hát ez a világ, ez már egy felfordult világ, itt már szemben állnak ezek a képalkotó elemek, hiszen látunk egy ilyen világvárosi, komerciális, karácsonyi, papírmasé fenyőerdőt, és egy valódi húsvér széki asszonyt viseletben. És úgy éreztem, hogy igen, a digitális az a fajta fotográfia, ami ezzel adekvát. Tehát ezért természetes volt, hogy erre dolgoztam. Az utolsó kérdés, azt nem egészen értettem tisztán, hogy mi vagyunk az utolsó generáció. Nem hallom, Ádám. Most se hallom. Kicsit. Tehát akkor még lehetett, ugye a Táncház mozgalom hajnalán lehetett gyűjteni Erdélyben és Magyarországon is eredeti zenészektől, táncosoktól anyagot. Ma már ez már nem igazán van meg, tehát mi vagyunk ilyen szempontból az utolsó generációnak, akinek megadatott ilyen emberekkel találkozni, és mi vagyunk az első generáció ugyanakkor, akinek volt mivel ezt megörökíteni. Így igaz. Valóban, ma már nem lehet
hát ezt nem találjuk meg. De akkor, hogy folytassam az ön gondolatsorát, ha szabad, azzal, hogy ez az utolsó, és nem tudom, szabadna most egy kicsit a Maritól visszafele menni, hogyha megnézik ezeket a képeket, akkor nézzék meg ezeket az asszonyokat. Az volt a szándék, ez az utolsó generáció, és ez egy nagyon jó fogalom, amit ön használ. Az utolsó, ez már nem, csak a széki asszonyok. Kicsit vissza, igen, innen. Az utolsó generáció, amelyik magán hordja ezt a viseletet természetes módon, amelyik már soha nem fog kivetkőzni, amelyik úgy éreztem, hogy ezek az asszonyok emlékművei ennek a világnak, mert ha ők már nem lesznek, legfeljebb ünnepekre vesznek föl viseletet gyerekeik, de az nem ugyanaz. Ők még elevenen élő hordozói ennek a kultúrának, emlékművei. Ezért próbáltam meg ezzel a fajta ábrázolással őket a képek középpontjában állítani, ezzel a méltósággal, ezzel a tartással, ami egyébként amúgy is sajátjuk. Nagyon tartásos emberek ezek. Méltó képviselői ennek a múltnak. Az én kérdésem az, hogy eljutottak-e azok a képek, akár a moldvai csángókhoz, akár a székiekhez, amiket ott készített, és vajon hogyan reagáltak arra, hogyan ön láttatja ezeket? Nagyon jó. Kérem szépen, egy nagyon jó kérdés. Amikor az előbb azt mondtam, hogy bizalom, meg elmondtam azt, hogy 50 éven keresztül vissza jártam, abban az természetes volt, hogy vittem a képeket. Na most hogyan, annak van is egy bizonyítéka, ott a kezükbe fogják, de nem ez volt a lényeg, hanem az, hogy mindig vittem a képeket, ami nekik sokat jelentett. Azért ezekben a falvakban nem volt túl gyakori a fényképezkedés, most a múltról beszélek. A fotográfiának volt egy varázsa. Ugye, ami ma nincs, hát hogy lenne, amikor előveszem a mobilt a zsebemből, és így egy fókát be lehet erre idomítani, hogy megnyomja a gombot. Szóval a fényképezésnek ezzel a varázsával, igen, lehetett élni. Lehetett élni, és lehetett felépíteni azt a bizalmat, amire én azt mondom, és ezt nagyon komolyan mondom, amely nélkül én ezt az utolsó sorozatot már nem tudtam volna megcsinálni. Akkor már azt is elárulom, hogy ennek az utolsó sorozatnak kétszer futottam neki, egyszer belefutottam egy zsákutcába. Egyrészt nem találtam meg az ábrázolás módját, a megfogalmazás módját, másrészt pedig akiket kerestem, azok nem álltak kötélnek. És akkor jött a Nemzeti Galéria ajánlata, hogy meghívott a főigazgató úr, Bán László egy kiállításra, és tudtam, hogy hát nekem muszáj valamit újat is csinálni, mert hát különben az egy csőd, csak a régi képekkel, és akkor újra kezdtem. És akkor valahogy ráfutottam egy jó sínre, itt ül egy nagyon kedves barátom, aki egyébként egy fantasztikus fotográfus, hogy ez nem az én elfogultságom, azt a Kappa központban most látható kiállítása bizonyítja, Urbán Ádámnak hívják, állj föl Ádám, aki annál inkább megérdemli ezt a tapsot, mert kérem, ez a fiatal barátom, ez a Betlehemesben is, a széki asszonyokba is segített. Ilyen segítség nélkül nem tudtam volna megcsinálni, mert hát a lámpákat cipelni, állványokat cipelni, gépeket cipelni, közben ugye a kapcsolatot tartani állandóan az emberekkel, hát ez egy nagyon melós dolog, és hát az Ádám a megmondhatója, amikor elindultunk, hogy felépítsük újra ezt a széki asszonyok, hogy szép szót használják, projektet, de akkor már tudtuk, hogy mit akarunk, és akkor kérem, elmentünk a táncház találkozóra. Tudják, hogy minden évben Budapesten van egy táncház találkozó a körcsarnokban, vagy az arénában, minden áprilisban. És elmentünk, kérem, az Ádámmal, meg még egy barátommal, és vittük a pálinkát és a csokoládét. És
megint ott voltunk, hogy örömmel találkoztunk a széki asszonyokkal, az ismerősökkel, és sinem voltunk, és egyszer csak úgy kialakultak megint azok a kapcsolatok, amikből lehetett lépni, megcsináltuk az első. Meg kell mondjam, hogy számoltuk, hogy, mert annyira kudarcos volt az első nekifutás, hogy a második alkalommal számoltuk, hogy na most már van 3 képünk, már 4, na az még kell, 5, na 6 kép, na azt most már ki lehet rakni a Nemzeti Galériában, az már majdnem egy fejezet. Hát a végén eljutottunk azért szép bőven a végére, sok kép lett. De ilyen, ez csak úgy érzékeltetésnek, hogy mennyi munka van egy ilyen kép mögött, ahol tulajdonképpen, hát milyen, ez van nagy kunszt, oda kell állítani egy asszonyt a szoba közepére, és megnyomni a gombot. Hát tényleg ennyi. Nagyon szépen köszönöm mindannyiunk nevében Kornis Péternek, hogy bevezetett a művészetébe, és megismerhettük azt a hallatlanul értékes életművet, amit eddig létrehozott, és kívánjuk, hogy ez csak bővüljön és gyarapodjon újabb általat használt szóval projektekkel. Nem használom. Idézőjel volt. Idézőjel, de igen. Még mielőtt befejeznénk az estet, szeretném figyelmükbe ajánlani a Petőfi Irodalmi Múzeum további rendezvényeit. Nem olyan régen nyílt meg Ady Endre emlékkiállítás, ugye Ady Endre halálának 100. évfordulóját ünnepeljük idén, és egy nagyszabású, egész éven át tartó kiállítás és ahhoz kapcsolódó sorozat tekinthető meg a szomszédos termekben. Asztali beszélgetésekre következő alkalommal elsőként február 14-én kerül sor, akkor a Ludwig Múzeumban, amelyik most ünnepli megalapításának 30. évfordulóját, és ennek a programsorozatnak a keretében street art, graffiti, szakralitás kérdéséről Dejcsics Konráddal, Bencés szerzetessel, a Pannonhalmi Főapátság kulturális igazgatójával fogunk együtt gondolkodni, kitekintve az apátsági borokra is, ugyanis majd meg lehet kóstolni a helyszínen. A következő alkalmunk pedig a Petőfi Irodalmi Múzeumban szokásosan a hónap utolsó csütörtökén, tehát február 28-án lesz, amikor Európa, iszlám és kereszténység kérdésköréről fogunk beszélgetni. Béres Tamás, az Evangélikus Hittudományi Egyetem rektor helyettese, és Sulog Zoltán, a Magyarországi Muszlimok Egyházának a vezetője lesz a beszélgetőtársunk. Velük fogjuk ezt a kérdést körbejárni. Március utolsó csütörtökén pedig ugyanúgy a Petőfi Irodalmi Múzeumban a hajléktalanság kérdése fog előkerülni, éheztem és el nem adtatok kérdőjellel. Fabinyi Tamás evangélikus elnökpüspök és Rőri Géza költő lesz a beszélgetőtársunk. Mindegyik alkalomra szeretettel várjuk Önöket, és nagyon köszönjük, hogy itt voltak, illetve köszönjük, hogy élőben követték a beszélgetéseinket. Szép estét kívánok, és egy tapsot Kornis Péternek. Thank you.